Sziasztok! Sziasztok! Ebben a videóban be fogjuk mutatni a legelső koreónkat. Több koreónk is lesz, de ez a legelső. És egy kis info, amit az előző videóban nem mondtam el, hogy úgy tudtuk nekünk szólni, hogy akartok jelentkezni, vagy nem, hogy vagy Szelenának írtok postán, vagy nekem írtok postán, hogy szeretnétek csatlakozni, és DR Szerón vagyunk. Csak szólni szerettem volna. Magyarul Tapfadi Roxon. Igen, szóval szerintem indulhatunk. Ja, és dobhártya kiszakadásért felelősséget nem vállalunk. Betegek vagyunk, és annyit köhögünk, és annyit vonjuk az orrunkat, hogy az csak na, de a videóban próbáljuk kevésbé. Na, kezdhetjük? 3, 2, 1, 0. Nem kell megvárnod, bevárnod. Jaj, de jó. Kiskar kifele ügetve. Háromnak különleges járás. 1, 2, 3. Kiszkörügetve. Egyszerre csináltuk a meghajadást. Igen. Szóval ez a legelső koreónk. Ezt csak így be akartuk mutatni, hogyha szeretnének majd a tagok gyakorolni. Ennyi lett volna ez a videó. Sziasztok! Sziasztok!